Szép jó napot kívánok mindenkinek! Erdők Gábor Vasudev a nevem, és ezzel a legelső videóval szeretném megköszönni mindenkinek, aki követi vagy lájkolta az oldalt, ugyanúgy azoknak is, akik kommentáltak rajta. Ki egyáltalán ide kerül, remélem, hogy talál mindenki rajta valami érdekeset. A Erdők Gábor Vasudev, ahogy bemutatkoztam, a nevem, de a Vasudev nevet azt jogi mesteremtől, Yogi Amrit Desai-tól kaptam, miután beavatást nyertem az ő általa tanított joga stílusba. A joga nyelven ezt Kundalini és Shaktipátnak hívják, ez az eredeti indító tanítási gerince ennek az egész tanításnak. Ez lényegében, ha valaki valamit is tud a jogáról, csak annyi, hogy lényegében ez a klasszikus, autentikus joga tanítás. Nagyon sok hangsúlyt helyeztünk az energia és a mentális folyamatoknak az átélésére és tapasztalására. Szóval Yogi Amrit Desai-tól kaptam, és maga a joga iránti vágyam, és ezután a tudomány iránti vágyam, nem filozófia, ugyanis a joga az egy tudomány, az arra épül, amit meg tudsz tapasztalni, egy személyes, érzéki, tehát a mentálisan megtapasztalható, érzetekben megtapasztalható, érzelmekben felfedezhető, tényekre alapozott tudomány. Tehát nem egy kitaláció, hanem az a csodálatos benne, hogy ezt mindenki, ha elmegy egy jogaiskolába, egy autentikus jogaiskolába, akkor ott meg fogják tanítani, hogyha ő is készen áll arra, hogy hogyan tudja önmagában megtapasztalni, felfedezni ezeket a folyamatokat. És ennek óriási felszabadító értéke van, nem csak önmagunkra, hanem a világra kiterjesztve is. Szóval én a 20-as éveimben elég fiatalon érdekeltek az ilyen érdekes dolgok, de a 20-as éveimtől indulva lényegében én mindig kerestem az élet filozófikus oldalát, olyan tanulmányokat, írásokat, amik a filozófiával foglalkoztak valamilyen szempontból, tehát az élet filozófiáról, a születés, a halálról. De aztán a 40-es éveimbe kerültem bele, mire ez igazán komoly lett, és kint, ugye mi Kanadában éltünk 27 évig, tehát én ott kint végeztem el az iskoláimat, és az Amerikából jött a mesterem, akihez aztán lementem, és ott fejeztem be az iskolát. És nagyon-nagyon sokat lendített az életszemléletemen, ajánlom mindenkinek. Persze joga helyett vannak másfajta olyan élettudományok is, amit követni lehet, és kinek mi fekszik, kihez mi áll közelebb, ki mivel tud megbarátkozni, milyen rendszerrel tud olyan szintre eljutni, hogy bátor legyen ahhoz, hogy szembesüljön önmagával, a belső vulkánnal, hogy úgy mondjam, hát az érzelmekkel, azzal kapcsolatos mindenféle megnevezhető érzelmi világgal. Na most az utóbbi pár évben viszont már én tanítottam jogát, amíg ezt elfelejtettem mondani, tehát mikor befejeztem az iskolát, jogát tanítottam több mint 10 éven keresztül, hatha jogát, de az utóbbi időben már csak yin jogát, és pontosan azért, mert inkább a belelazulás, az elengedés, az öntapasztalat művészetéhez több úgymond időt és teret ad nekünk a yin joga gyakorlása, a helyesen gyakorolt mindful yin joga gyakorlása mindenféleképp. Minden jogának a célja az a meditáció állapotának a felfedezése és annak a tapasztalása, tehát a meditációnak a mozgásba, az életbe hozatala, annak felfedezése, az azzal való kapcsolat kifejlesztése.
Igen. Annyit tennék ide még így röviden, hogy bármit, amiről írok, azok öntapasztalatomból, tehát a saját gyakorlati, az életbeli tapasztalataimból származnak. Nem ragaszkodások valamiféle hitrendszerhez, hanem a hitrendszerek, a szentírásoknak, a könyveknek, a tanításoknak, az életbe helyezett tapasztalati eredményei ezek. Amiről ugye a jóga tanít, soha nem fogja neked mondani, hogy mit csinálj, mit csinálhatsz, vagy mit tehetsz, tehát a lehetőségeket hoz neked arra, hogy te léphetsz egy kiválasztott irányba, aztán a többi a te dolgod. Senki nem tudja megmondani senkinek, hogy mit tegyen. Szóval véleménymentesen írok, próbálok maximálisan, tehát hogy elfogadhatóbb legyen ez az írás, de nem az a lényege, hogy én ezt elfogadhatóbbnak akarom, de tudom, hogy ez segít. Ami elfogadható, az általában ugye el van fogadva, az bele vagy nyugodva, de nagyon sokszor belenyugszunk olyan dolgokba, amiben nem kellene, ezért nem tudunk tovább lépni, tehát nagyon sok joga tanár sem tud tovább lépni, hiszen ugyanazt és ugyanazt és ugyanazt gyakorolja minden nap ott a szőnyegen, és az hozzávaló elmegyakorlatok is ugyanazok, tehát nehéz egy bizonyos ponton túlpördülni, tehát egész biztosan az írásaim azért megtolják, néha, vagy lehet többször is, bizonyos személyeknek a gondolkodását, az elméjét, de magamból kiindulva ez egy szükséges rossz. Tehát igenis kell, hogy elgondolkodjon a cselekvéseinkön az életben is, nem bármit, amit teszünk másoknak, vagy mások ellen, azért illene azon elgondolkodni, hogy ez vajon helyese vagy nem. Az olvasottakat, ezt is próbálom kiemelni az írásaimban mindig, hogy a tanultakat az életbe kell, hogy helyezzük. Annak érdekében, hogy azzal valamilyen minőségi kapcsolatot tudjunk létesíteni, hiszen amit csak tanulunk fejben, az nem ugyanaz, mint amikor azt meg is próbáljuk az életben. Tehát én is dolgoztam nagyon sokáig, vállalkozó voltam, festő voltam, joga tanuló voltam, tehát nekem is kellett tennem dolgokat, és úgy kellett tennem, hogy aztán rájöjjek, hogy a lehető legjobb. Tehát ezt a gyakorlat hozza, ugye amikor fejenállást kellett csinálni, legelőször hát brutális volt. Soha nem gondoltam, meg tudom csinálni, meg fogom egyáltalán csinálni, és nagyon sok ellenállás volt bennem. Aztán, mikor aztán sikerült, többszörösen helyesen beállott a póz, az egész test hozzáállt, akkor utána ez már nem volt probléma. Tehát ez egy folyamat, amit igenis fájdalmas, lehet, hogy fizikailag is bizonyos mennyiségben, mentálisan lehet, hogy még jobban, tehát sokszor több a mentális probléma, mint a mentális ellenállás, fájdalom, feszülés, mint a gyakorlati. Oké, szóval ha a következő lépés, ami lenne, amit én így még hozzátennénk, ez a kis bemutatkozó videóhoz, hogy a származásokat, meg a lépéseket valamennyire lehessen érteni abban, amit írok, az az észlelés. Tehát egy olyan pontot tudunk teremteni önmagunknak, mindenki meg tudja ezt csinálni, ahol a testi érzetek és a mentális folyamatok úgymond egyetértenek. És ha ebben a pontban tudunk maradni, és ebből a pontból tudjuk vizsgálni, tehát észlelni azt, hogy mi történik körülöttünk az életben, vagy bennünk, mármint a testben, akkor ez meghozza a megfelelő változásokat. Hiszen amikor nem észlelünk, akkor reagálunk, vagy reakciónk van valamire, ami azt jelenti, hogy csak pörgünk a múltbeli
emlékek irányítása által újra és újra átéljük ugyanazt és ugyanazt és ugyanazt. Tehát nagyon fontos az, hogy valahogyan eljussunk oda, hogy egy ilyen kapcsolatot teremtsünk, egy kiegyensúlyozott kapcsolatot, még ha egy pillanatra is a test és az elme között, ahol képesek leszünk észlelni azt, hogy mi történik, ki mit mondott, és nem elszaladni a fonallal. Az itt abban a pillanatban elképzelhetően ki is tud nyílni előttünk, hogy az olyan miért volt. Tehát ugyanúgy, mint a fejen állást is, ahogy említettem, ami azzal járt, hogy mentális és fizikai fájdalommal járt, az, amikor az ember úgymond betörte magát, tehát kiegyensúlyozta a mentális és a testi érzeteknek az állapotát, egy ilyen egyensúly állapotba kerültek egy pillanatra, ott megszűnt ez a probléma, megszűnt az érzetek fellángolása, megszűnt az elmének a komplénolása, tehát az ott egy más élet, az ott egy más szemszög, az ott egy inkább középre helyezett, összpontosított, ítélkezésmentes, elvárásoktól mentes pillanat, amit nagyon jó lenne, ha minél többen meg tudnánk tapasztalni. Ez nagyon-nagyon sokat segítene rajtunk, és nagyon-nagyon sokat segítene a világon, hiszen ahogy látjuk, a világ az tele van feszülettel, tele van stresszel. És ezzel nem a fegyverekkel tudunk segíteni. Igen. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, és fogok feltenni videókat ezek után is, különböző dolgokról, tehát próbálok valami értelmet hozni valamiből, tehát ez lehet akár egy fizikai gyakorlat, egy ászaná, vagy esetleg valami, ami úgy megfog, és úgy érzem, hogy azt le kell, hogy írjam. Tehát ez mind annak a céljában kerül ide föl, mint videó, vagy pedig leírás, hogy az valamilyen szinten megtolja igen az elmét, de annak érdekében, hogy kizökkentsen minket abból a kis megszokottból is, tudjunk elgondolkodni legalább azon, hogy bizony ez dolgok nem úgy vannak csak, hogy mi gondoljuk. Tehát sokféle fajta élet van, hozzáállás van, és azok mind élnek, és mind másképp gondolják, és mégis élnek, és léteznek. Tehát hogy nyíljunk ki egy kicsit egymás fele, legyünk egy picit elfogadóbbak. Egy icipicit legalább. Talán ennyit tudnék mondani először. Köszönöm még egyszer. További szép napot!